Caillou a fürdőkádban. Ne! Caillou, ideje megfürödnöd. Komolyan mondom, nem fogok veled játszadozni. Caillou nem akart fürdeni. Hová tűnt? Vajon hol lehet ez a kisfiú? Oh. Hol lehet Caillou? Aha! Hát itt vagy, Caillou. Ideje fürdeni? De én nem akarok fürdeni. Túl meleg a víz, anya. Rendben. Túl hideg a víz, anya. Mégis hová szaladsz, fiatalember? Megyek játszani. Játszhatsz később is. Most fürdened kell, hogy tiszta legyél. De én nem akarok tiszta lenni. Ne! A tisztaság nem vicces. Próbáljuk ki a habfürdőt. Biztos nem fog fájni. Szeretnél buborékokat, Caillou? Nem. Oh. Add a kezed. Hát nem mókásak. Hirtelen Caillounak eszébe jutott a kiskacsája, és eszébe jutott, hogy Rosie szobájában hagyta. Ó, ne, már megint! Caillou, gyere vissza! A kis kacsám. A kacsa buborékokat csinál. Sok buborékot. Nagy buborékot. Talán ez is segít, hogy több legyen. Caillou rájött, hogy a fürdés lehet élvezetes is. Megtanulta, hogyan kell buborékot csinálni. Nézzétek! Sok-sok buborékot csinálok. Hé! Hé, hol van Caillou? Itt vagyok, én vagyok az. Hol van a kacsám? Ne aggódj, kiskacsa, megmentelek. Anya, apa, vizesek vagytok. Caillou úgy találta, hogy a fürdés nagyon is mulatságos. Jól van, Caillou, ideje kijönni. Nem akarok, a kádban akarok játszani. Rendben, akkor holnap is szeretnél a kádban játszani. Igen, én és a kacsám, meg a sok-sok buborék. Így szerette meg Caillou a fürdést. Főcímdal Kilényi Márk. Magyar hangok: Cető Ádám, Mezei Kitti, Velker Gábor, Ungvári Zsófi, Zahorán Adrien. Szerkesztő Horváth Márta. Magyar szöveg Potyondi Péter. Munkatársak: Beke Tamás, Vünss Attila, Farkas Márta, Kis Lajos. A szinkront az MTV ZRT megbízásából a Vidár Team készítette. Jó éjszakát, Caillou. Álmodj szépeket. Aludj jól, és ne hagyd, hogy a bogarak bántsanak. Rendben. Jól vagyok, nincsenek is bogarak. Gonosz bogarak! Anya! Mi a baj, Caillou? A bogarak! Látod? Eltűntek. Csak árnyékok voltak. És mi lesz a kapirgáló szörnnyel? Én nem hallok semmit. De van itt egy kapirgáló szörny. Mindig kapar valahol. Elhiszem, hogy talán hallottál valamit. De nem kell félni a szörnyektől. Tudod, miért nem? Mert szörnyek nem léteznek. Csak a képzeletedben. Jó ét, kicsim.
Nem félek a szörnytől, nem félek a szörnytől. Semmi baj, Caillou. Ez csak a játékot, neki. Igen, de volt itt egy repülőszörny, és a kapirgáló szörny is a szobámban van. Talán csak azt hitted, hogy hallottál valamit. Nem találok semmit. De a kapirgáló szörny ezt csinálta. Próbáld a zenedobozt hallgatni, az kellemes hangokat ad, amíg alszol. Jó ét, Caillou. A széltől a faágak nekiverődtek az ablaknak. Ez adta az ijesztő hangokat. Látod, kicsim? Előfordul, hogy a hétköznapi dolgok ijesztőek. Akkor a kapirgáló szörny csak a fa volt? Nézzétek, a kapirgáló szörny! Ez nem is szörny volt, hanem Gilbert. Ez a macska? Most már nyugodtan alhatsz, kicsim. A maci segít majd. Remélem nem lesz több ijesztő hang. Teddy biztos előzi az ijesztő hangokat, és többet nem hallod őket. Jó ét, Jó ét, Caillou. Caillou. Főcímdal Kilényi Márk. Magyar hangok: Cető Ádám, Mezei Kitti, Velker Gábor, Ungvári Zsófi, Zahorán Adrien. Szerkesztő Horváth Márta. Magyar szöveg Potyondi Péter. Munkatársak: Beke Tamás, Vünss Attila, Farkas Márta, Kis Lajos. A szinkront az MTV ZRT megbízásából a Vidár Team készítette. Hinkl bácsi a szomszédban lakott. A gyerekek szerint a házában egy szellem kísértett. Hinkl bácsi háza tényleg rémisztően nézett ki. Ahogy Hinkl bácsi is. Mi az, Caillou? Mi a baj? Hinkl bácsi az olyan ijesztő. Miért mondod ezt? Hinkl bácsi ijesztő. Nézd, el akar kapni. Nem látom. Egyébként ismerem Hinkl bácsit, és ő nagyon kedves. Szia, Caillou! Szegény Hinkl bácsi szomorú lett, ahogy látta Caillout elszaladni. Ne félj, kicsim. Hinkl bácsi bocsánatot kért, amiért megijesztett. Tényleg nagyon kedves. Nem szeretem. Szerintem csak azért félsz tőle, mert nem ismered. Jó napot! Bejöhetek? Persze, Hinkl bácsi. Caillou, Hinkl bácsi szeretne... Caillou. Vajon hova tűnhetett Caillou? Nem tudom, egy perce még itt volt. Én sejtem, szerintem bújócskázni szeretne, és én egyszerűen imádok bújócskázni. Merre vagy, Caillou? Aki bújt, aki nem? Hol lehet vajon? Merre bújt el? Caillou, ha-ho, merre vagy? Gilbert, meghallanak. Szerintem Caillou a földszinten van. Már közel járunk. Vajon itt van bent?
Nem látom sehol. Nem, nincs itt. Nézzük meg a másik szobát. Már csak egy hely van, ahol Caillou bujkálhat. Szerintem egyre közelebb és közelebb vagyok. Caillou többet már nem félt Hinkle bácsitól. Aha! Nos, örülök, hogy összebarátkoztatok. Megint játszani akarok. Én is erre gondoltam, Caillou. De most én bújok el, és te keresel meg. Szeretek veled játszani, Hinkle bácsi. Oh. Főcímdal Kilényi Márk. Magyar hangok: Cető Ádám, Mezei Kitti, Velker Gábor, Ungvári Zsófi, Zahorán Adrien. Szerkesztő Horváth Márta. Magyar szöveg Potyondi Péter. Munkatársak: Beke Tamás, Vünss Attila, Farkas Márta, Kis Lajos. A szinkront az MTV Zrt. Megbízásából a Vidár Team készítette. Caillou nagyon sajnálta magát. Valami baj van, Caillou? Szomorúnak tűnsz. Nincs senki, akivel játszhatnék. Nincsenek barátai? Nem, nincsenek. Abban a pillanatban Caillou komolyan úgy gondolta, hogy nincsenek barátai, és ettől még szomorúbb és magányosabb lett. Biztosan van néhány barátod. Lássuk, találunk-e egyet? Mi a helyzet például Clementine-nal? Clementine imádja a cukrot. Kérhetek? Nem. Jól van. Kérsz? Jaj, ne! Összegyűjtöm a sárgákat egy sorba. Caillou, az a cukor a földön volt, nehogy megedd. Várj csak, nálam van még. Ezek tiszták. Nos, ez már egy barát. Van más is? Én nem hiszem. Lássuk csak. Mi a helyzet például Leóval? Leo vicces. Mi olyan vicces, gyerekek? Semmi, anya. Nos, ez már két barát. Van még más is? Nincs. Komolyan? Na és Gilbert? Ő nem a barátod? De! Caillou elfelejtette Gilbertet, természetes, hogy ő is a barátja volt. Igen, Gilbert, a barátom vagy. Caillou sokkal-sokkal boldogabb lett. Először azt hitte, hogy nincsenek barátai. Most arra kiderült, hogy 3 is van. És most, hogy tudta, hogy van 3 barátja, Caillou azon gondolkodott, hogy van-e még több is. Rozi a húgom nagyi, de egyben a barátom is. Ahogy mondod. Caillou! Jó napot, szomszédok! Jó napot, Hinkle bácsi! Hinkle bácsi is a barátom. Sok barátom van, ugye, nagymama? Igen, ahogy mondod. Nézd csak, kik jönnek. Anya és apa! Anya, apa, a barátaim vagytok, ahogy Rozi, Gilbert, Hinkle bácsi, Clementine és Leo is. Ők mind a barátaid? Igen. Nem felejtettél el valakit? De! Te is a barátom vagy, nagymama. Főcímdal Kilényi Márk. Magyar hangok: Cető Ádám, Mezei Kitti, Velker Gábor, Ungvári Zsófi, Zahorán Adrien. Szerkesztő Horváth Márta. Magyar szöveg Potyondi Péter. Munkatársak: Beke Tamás, Vünss Attila, Farkas Márta, Kis Lajos. A szinkront az MTV Zrt. Megbízásából a Vidár Team készítette.